Így a 10 és feles Rebesz rombrússal. Várjál, a mouse az nem spottolt be. Az érdekes. Amúgy lehet egy zavarás képességet meg kéne rápattintni erre a tagra. Amúgy lesznek bajok ezzel a klikkerrel. Ezekkel a klikkerekkel pontosabban. 2 FPTD van bent a csatában. Nem az ellenfélnél. Amúgy én fogadni mernék, hogy ebben a körben a 2 FPTD közül az egyik fog engem ellőni, beütés vissza a garázsba. Szinte fogadni mernék erre. Ott is van az egyik. Jó, hát azt nem tudom, hogy ki csinálta, de jól csinálta. Másik FPTD minden. Ez igazából nem is olyan rossz nekünk. A lehetős lemez az még mindig jobb amúgy, mint a felső. Amúgy a projektunk van jó helyzetben. Azt a rohadt, bennünket így megaláznak. Amúgy igen. Jó, Mr. FPTD. Ja, jelentem, bekritettek bennünket. Több oldalról akarják telgíteni a púzunkat. Nem azért, de ez a mouse 3500 HP-val igazán megtalálta volna az IS-4-ek felé. A mouse az még így nem reagálta le, hogy mögöttünk vannak. Még az így régi nagy baj. Ne. Annyira... Jó. Annyira éreztem egyébként, hogy bele fogok nézni az FPTD-be, annyira éreztem, annyira mocskos mód éreztem, bele fogok nézni abba az FPTD-be. A baj ebben a körben én is nagyon lassan reagáltam le azt, hogy az ellenfél ilyen szinten ugye lekerített bennünket. Valahogy nekem is nagyon lassan tűnt ez fel. Na jó, hát akkor nézzük ezt a klikkeltankérést. Nézzük, hogy mit tudunk kihozni ebből a helyzetből. El kell néznem, hogy esetleg van-e valamilyen térkép Párizs helyett, amit tudnék játszani. Nem tudom, Párizson mostanra sem nincsenek jó mérkőzéseim. Van még esetleg Overlord. Overlordon voltak már király mérkőzéseim. Van esetleg a Fisher MSB, amit amúgy megint csak nem kedvelek. Meg van a Fjords. Nem tudom. Nem tudom, hogy ezek közül a mappok közül melyik lenne jobb esetleg, mint
Pár is. Dark, nagyon szépen köszi a supportot.